Kezd elvadulni az állampár vállása, miután megkezdődött a harc a gyerekekért. Angelina Jolie felügyeleti védelmet kért mind a hadgyermekükre, amit Brad Pitt nagyon zokon vett. A színész különösen azt háborította fel, hogy Jolie azt terjeszti róla, hogy alkohol problémái miatt kiszámíthatatlan a viselkedése. Bár az utóbbi időben a párt alig látták együtt, a rajongókat és színésztársakat is sokkolta a válás bejelentése. George Clooney a CNN riporterétől hallotta a hírt, és azt mondta, hogy nagyon sajnálja ezt a szomorú történetet. A Tengernél című filmet tavaly mutatták be, de a fiktív történetről már akkor többen találgatták, hogy lehet némi valóság alapja. Legalábbis a főszereplők Angelina Jolie és Brad Pitt személyes életében. A filmben egy házaspárt alakítanak, akik egy tengerparti nyaraláson igyekeznek helyrehozni zátonyra futott kapcsolatukat. Jolie akkor még nevetve cáfolta a pletykákat. Minden bizonnyal ez nem a mi történetünk. Ezekkel a kérdésekkel mi nem küzdünk, de azért ez egy nagyon személyes film, ami fontos dolgokról, a fájdalomról és küzdelmekről szól, mondta Jolie. Most kiderült, hogy nem is olyan távoli a történet. Angelina Jolie 2 év házasság után benyújtotta a vállópert, amelynek a dokumentumaiból kiderül, hogy mind a 6 gyermekkel kapcsolatban elsődleges felügyeletet kért. A színésznő szerint Brad Pitt veszélyezteti a gyerekeket, mert alkohol és drog problémái miatt kiszámíthatatlan a viselkedése. Brad Pittet ez igencsak felháborította, és azt üzente, hogy harcolni fog a gyerekekért. Jolie barátai szerint a színésznő teljesen megváltozott Pitt oldalán, és fölhagyott fékezhetetlen életmódjával. A család egyik közeli ismerőse szerint sok nehézségen mentek át együtt, és végül ez emészthette fel a kapcsolatot. Kiállták a hollywoodi tesztet, 12 éve együtt voltak, ebből 2 évet házasságban. Bár a múltjuk miatt kezdetben sok kérdés merült fel a kapcsolatról, túltették magukat ezen, és egy csodálatos családot építettek fel. Mondta ez a tévés műsorvezető, aki szerint a pár keményen küzdött a kapcsolatukért. A rajongókat is lesújtotta a hír. Most hallottam, és még nem is tértem magamhoz. Azt hittem, hogy mindig együtt maradnak, mondja ez a rajongó Hollywoodban. A Los Angeles-i bíróság hamarosan dönt arról, hogy milyen feltételekkel engedélyezi Brad Pittnek a gyerekek látogatását.